2017. szeptember 7-én a következő híreket fogjuk megnézni. Elsősorban ugye a hurrikánokról lesz szó, hiszen ez a nagy dolog jelenleg a világban. Ugye az Irma nevű hurrikánról már volt szó egy külön videóban, érdemes megnézni, aki még nem látta. Azt hozzátenném, hogy jelenleg a Karib-szigeteket rombolta le, illetve a Dominikai Köztársaság, Haiti, és lassan eléri Florida partjait az Egyesült Államokban. Ez egyébként a The Guardian beszámolója. Ez az a videó, amin láthatjuk azt, hogy mi maradt ezekből a területekből, és egyelőre nem is tűnik úgy, hogy a hurrikán alább hagyna. Sőt, a szélsebessége elérte a 180 mérföld per órát, ami nagyjából 270-280 km per óra. Ez Puerto Rico, és tovább fogunk haladni. Ez Barbuda szigete. Ez az, ami maradt ezekből a területekből. Ez itt a The New York Times beszámolója, ami arról értesít minket, hogy Puerto Ricót elérte hurrikán Irma, és ez olyasmi, amit még sohasem láttak ezelőtt. 185 mérföld per órás széllökésekkel, illetve állandó szélsebességgel közelített ötös kategóriájú hurrikán, és a történelem során regisztrált leghosszabb ideig fennálló, legerősebb ötös kategóriájú hurrikán az egész világon. Barbuda 95%-át elpusztította, ezután Puerto Rico, a következő a Virgin-szigetek, Dominikai Köztársaság, Haiti, Kuba, és valószínűleg szombaton vagy vasárnap éri majd el Florida területét. Floridában, Puerto Ricóban, illetve a Virgin-szigeteken már szükségállapotot rendeltek el. Ez a hurrikán útvonala ugye innen indult, az Atlanti-óceántól is haladt szépen az Egyesült Államok felé. Most felmerült egy újabb probléma, amit mindjárt meg is fogunk beszélni a hurrikánokkal kapcsolatban. Még azt hagyd tegyem hozzá, hogy az, amiről hónapokkal, sőt évekkel ezelőtt szó volt, már akár ezen a csatornán is, akár a többi hasonló jellegű csatornán, hogy milyen intézményeket, illetve milyen épületeket fognak használni az emberek úgymond tárolására, az most a szemünk látára következik be, amikor is ezekkel a kamionokkal, illetve teherautókkal szállítják az embereket a Walmart üzletekbe, azokba a Walmart üzletekbe, amelyeket megépítettek az amerikai vidéken, és aztán tönkretették vele az összes kisboltot, és aztán bezárták, és ott hagyták magát az épületet, hiszen ez nagyszerű lesz, hogy azon, abban a régióban azokat az embereket el tudják helyezni, akik akár ilyen helyzetbe kerülnek, akár bármilyen más okból, de ki kell vonni őket a társadalomból. És ezekből a Walmart üzletekből, illetve épületekből fogják utána ezeket az embereket különböző helyekre tovább szállítani, nyilván másfajta módokon. Itt pedig arról számolnak be, hogy ezeknek az embereknek egy része soha többé nem lesz képes visszatérni az otthonába. Úgyhogy minél több ilyen katasztrófa van világszerte, annál nagyobb lesz az embereknek a mozgatása. És ezek az emberek nem egy kis házat fognak kapni a vidéken, egy földterülettel, hanem bekerülnek a városba, ahol az előre megépített lakótelepekben majd megkapják a helyüket. Ez egy hurrikán, közeledik a másik kettő, különben még hány és hány ilyen esemény fog történni a közeljövőben, és már történt. Az erdőtüzek, stb., amiről szó lesz, a földrengések, a háború, stb. Erre mindenkinek fel kell készülni. Ugyanez a helyzet itthon a stadionokkal, a bezárt áruházakkal és a különböző épületekkel. Azt javaslom, hogy mindenki figyeljen, de szép lassan lejátszom, erről beszél. Ezeknek az embereknek egy része soha többet nem lesz képes visszatérni az otthonába. It's because some of these people, there will be, this is a new normal. They're never going to go back home. So they want to help them as much so that they're never just walking out of here and feeling like they're going back onto the street. Úgyhogy erről beszél most.
Ezek az emberek soha többet nem fognak tudni visszatérni az otthonukba. És ez több tízezer emberről szól, hiszen ez egyelőre most ugye Irma utáni események, vagy Harvey, hamarosan megérkezik José és Katia, és látjuk, hogy az erdőtüzek hogyan alakulnak, de számtalan más módja van. A szárazság, a mezőgazdaság összeomlása, a gazdaság összeomlása, a mesterséges betegségek elterjesztése, a háborúk, ez mind-mind előttünk van még, és erre fel kell készülnie mindenkinek. Hiszen ők már nagyon-nagyon régóta készülnek erre. Ez az új világrend, és a CNN pontosan erről beszél. Nem félnek kimondani, ahogyan azt már nagyon-nagyon régen mondtam, ők tudják, hogy ez már egy tény. Csak időkérdése, hogy hivatalos legyen, az emberek azt hiszik, hogy ezt meg tudják akadályozni, és ez hozzájárul a káoszhoz. Azt javaslom, hogy mindenki figyeljen arra, hogy miről beszél a riporter, mi az, amit mond. They've worked with them throughout the process here to help them adjust to this new world order that they're going to be living out the process here to help them adjust to this new world order that they're going to be living in the process here to help them adjust to this new world order that they're going to be living in. FEMA együtt fog dolgozni ezekkel az emberekkel, hogy segítsen nekik beilleszkedni az új világrendbe, melyben ezután élni fognak. Szó szerint ez hangzik el. To help them adjust to this new world order that they're going to be living in. Mégpedig az, hogy Irma még be sem fejezte ezt a káoszt, és szorosan a nyomában már is kialakult José, hurikán José, ez lesz itt az, ami már hármas kategóriájú hurikán, és egy hasonló útvonalon közelít, mondjuk e szerint hamarabb el fog fordulni a kontinenstől, de mindenképp érdemes figyelemmel kísérni, ugye ez hurikán José, ez itt Irma 150, itt a leggyorsabb, amit el tudok csípni, 155 mérföld per óra, ez pedig itt José. És jól látszik, hogy a mexikói öbölben már hurikán Katia formálódik, úgyhogy ez egy olyan szezon lesz, ami elég érzékenyen fogja érinteni Közép-Amerikát, illetve az Egyesült Államok déli, illetve annak a keleti részét. Akit érdekel, ez ugye itt Hozénak a hurikánnak úgymond a szeme, és ettől 55 kilométeres körzetben, ennek az 55 kilométeres körzetében még érzékelhetők a széllökések, melyek hurikán erősségűek, ezen kívül 185 kilométeres körzetében trópusi vihar szintű szelek vannak. A The Telegraph ugyanerről számol be, és megemlíti azt is, hogy ez az Atlanti óceánon regisztrált legerősebb vihar eddig. Hurikán Irma az. Vox ugyanezt erősíti meg mégpedig azt, hogy Irma most már a valaha regisztrált legerősebb hurikánok között van. Ez ugye egy mai cikk. Abban mindenképpen rekordtartó, hogy 185 mérföld per órás szelet fenntartott több mint 24 órán át, és hamarosan ez lesz a leghosszabb ideig tartó ötös kategóriájú hurikán a világ történetében. Úgyhogy nem elég az, hogy az Egyesült Államoknak meg kell küzdeni, illetve a lakóinak Irmával, Hozéval és Katjával, de ezen kívül is számtalan probléma van, amivel ők meg kell, hogy birkozzanak. És mindeközben annyi ember menekül Floridából, hogy teljesen eldugultak az autópályák, ahogyan az emberek kétségbeesve próbálják elhagyni ezeket a területeket menekülvén a hurikán elől. A Tampa Bay Times arról számol be, hogy Pinellas megye volt az első, ahol elkezdték a lakosokat evakuálni. A The Independent arról számol be, hogy Floridában ezúttal kötelező evakuálni bizonyos területeket, azaz a szükségállapot elrendelése mellett több tízezer ember kénytelen elhagyni az otthonát. Ez elsősorban, ha jól értem, akkor Miami-Dade és Broward megyék, de ezután még több csatlakozni fog.
AGC.com azt írja, hogy Georgia szintén kötelező jelleggel evakuálja a lakosokat, különösen azokon a területeken, amelyek a partok mellett fekszenek. 30 megyére terjed ki Georgiában a szükségállapot, és 5000 tagját a Nemzeti Gárdának kirendelték. Palm Beach megyéből mintegy 125 ezer embernek kellett kötelező jelleggel evakuálnia pénteken reggel 10 órától. Ez hurricanenews.com, ami ugye mutatja szintén Irma útját a kontinens felé, illetve az észak-amerikai területek felé. Arról számolnak be, hogy Georgiában kötelező evakuálásra rendeltek el a partmenti területeken szombattól, szükségállapot Georgiában és Észak, illetve Dél-Karolinában, valamint az összes kikötő bezárt Georgiában. És a Georgia kormányzója Nathan Deal elrendelte, hogy a partmenti területekben, különösen Peach State-ből 540 ezer embernek kell evakuálnia, mielőtt megérkezik a vihar. CNN arról számol be, szeptember 8-án reggel, az az egészen friss hír, hogy egy 8-as erőségű földrengés regisztráltak Mexikó déli partjainál, 33 kilométer mélységben és 600 mérföldre, mintegy 1000 kilométerre délre Mexikó várostól, pontosan itt, ezen a területen, és cunami riadót rendeltek el. CNBC ugyanerről számol be, ők 8,2-es erősségű földrengésről beszélnek, illetve arról, hogy a cunami veszélye fennáll. Én érdekesnek tartom azt, hogy 33 kilométer mélységben volt a földrengés, különösen akkor, hogyha megnézzük a többi számokat. Ez ugye Mexikó. Ugye arról beszél Randy Baldwin, aki egy USGS geofizikus vagy geophysicist. Arról beszél, hogy mintegy 70 mérföldre volt a partoktól, és az erőssége azért annyira nem volt kiemelkedő. Láthatunk itt egy tweet bejegyzés Luis Felipe Puente-től, aki Mexikó Nemzeti Civil Védelmi Bizottságának a vezetője. És még egyszer megmutatnám, hogy ez az a terület, amiről szó volt. És ezek a kis pontok jelzik azokat a helyeket, ahol észlelték a földrengést, a világosabb kékek, azok, ahol kevésbé a sárgák, illetve a piros az, ahol erősebben 500 kilométeres körzet, ez a körvonal, a másik pedig 1000 kilométer itt fönt és alul. Remélem, hogy hasznosnak találtátok a videót, mindenkinek a legjobbakat, és halleluja!